Sziasztok! A mai videóban a fotósunk Lublavári Balázs. Sziasztok! És vele fogunk itt Budapesten egy nagyon-nagyon klassz stúdióban alkotni, több szettel, de Balázs röviden elmondja, hogy mire számíthattok. Hát először egy dokumentarista jellegű, fashionosabb sorozatot készítünk, utána pedig minek után egy gyönyörű esküvői ruhát szerzett Andi. Karácsony Andinak köszönjük. Ezért azzal fogunk készíteni egy fine art jellegű fotózást a tetőn, illetve a stúdióban. Tartsatok velünk ma is! Sziasztok! Itt vagyunk az első szettünkben. Én meg a szettemben. Tengadorina az ő szettjébe. Természetes fénnyel fogunk fotózni. Akkor délelőtt nagyon jó fényviszonyok vannak itt, amit ki is használunk majd. Kamerám Sony A7 III, többnyire 85-1.8-al, illetve 51.8-al fogunk fotózni. És aztán a képek pedig beszélnek önmagukért. Spontán eszünkbe jutott még egy szett itt a mennyasszonyi ruhás előtt, fekete háttér, én felvettem a nyomozó szettemet, a ballonkabátomat, és akkor itt hip-hop gyorsan befotózunk még egy ilyesmit. Van-e valami technikai hozzáfűzni valamit? Próbálunk valami olyat összehozni, talán ami még nincs Dorina portfóliójában, pedig sok minden van benne.
Elértünk a tetőre, felhoztunk egy hátteret is, lehet egy kicsit vitorlázni is fogunk, mert fúj a szél. Kerestünk egy szélvédett helyet, ugyanúgy Andi ruhájába vagyok, és itt fogunk most csinálni pár fotót. Hajrá! Végeztünk a mai fotózásokkal, sajnos történt egy kis baleset. Aki észreveszi, írja meg kommentben, hogy vajon mi lehetett az. Egyébként én nagyon jól éreztem magam, és szerintem nagyon-nagyon jó képek sikerültek. Balázs, zárd le az epizódot. Nagyon köszönöm a közös munkát. Dorinával könnyű volt dolgozni, de szerintem ez nem meglepetés senkinek. És hát én is várom a készképeket. Reméljük találtok valamit, biztos, ami igazán illetve akinek van valami kis segítsége, az is írja meg kommentben a balesetre vonatkozóan. Köszönjük, hogy megint megnéztetek minket, iratkozzatok fel a YouTube csatornámra. Sziasztok! Sziasztok!